Nagy bejelentést tett kedd este a Szentzsin, a csapat 10 éves fennállása óta most először már nem csak egy, hanem két Formula Student csapatnak gyárt versenymotort. Erről a Szentzsin Management részlegének vezetője beszélt a Győr Plusznak. Györkös Szabolcs kiemelte, óriási dolog, hogy az Arabona Racing Team mellett egy fővárosi gárda is az ő motorjukkal versenyez. Az idejében már két versenycsapattal is együttműködünk, ráadásul két magyarországi versenycsapattal. Egyik ugye 4 éve már partnerünk, az Rabona Racing Team, a Széchenyi István Egyetemnek a másik Formula Student csapata, illetve idén már a Budapesti Műszaki és Gazdasági Tudományi Egyetem új alakult belsőséges motorral versenyző csapatával is együttműködünk, a BMW Motorsporttal. Erre a csapat igazából 10 év alatt most ennek a csapatnak, erre a csapatnak most volt 10 év alatt lehetősége, és ezek alapján szeretnénk a legjobb eredményeket elérni mindkét versenycsapatunkkal, és úgymond Magyarország hírnevét is növelni ezzel az európai porondon. A Szentzsin, mivel pontosan duplájára nőttek a feladatai, erre az évre nem fejlesztett új motort, hanem a korábbi jól bevált Evo 6-ost optimalizálta. A módosításokról is mesélt híradónknak a csapatvezetője. Mindenből dupla alkatrészt kellett csinálnunk, ezért akkor innovációs újításokat nem tudtunk végrehajtani, inkább a motorunk megbízhatóságára mentünk rá, úgymond a kisebb hibákat próbáltuk kiküszöbölni, és ezek alapján indultunk neki ennek a verseny fejlesztési folyamatnak. Így például, amit lehetett, megtartottunk a tavalyi motorkonstrukcióból, de például nagy hangsúlyt fektetünk a motornak a hűtésének a javítására, úgymond a töltetcserének a javítására, illetve a kipufogó, illetve a szívórendszernek a javítására. A 2008 végén életre hívott Szentzsin a világon egyedülálló módon versenymotor tervez, gyárt, illetve fejleszt a Formula Student versenysorozatban szereplő csapatok számára. 2019-ben már két gárda is a győriek motorjával áll rajthoz, remélhetőleg minél több versenyen, ahol természetesen megpróbálják a legtöbbet kihozni az autókból.